a gyerekek még időben levelet írnak a Mikulásnak, amint bedobják a kandallóba, hogy az a kéményen át az északi sarkvidékre repüljön. Ha először az ajándéklista kap lángra, újra kell írni. Karácsonyi különlegesség a mazsolás budi, amelyre kis ajándékot is szoktak rejteni. Megtalálójának állítólag szerencséje lesz. Anglia divatot is teremtett, így kezdtek karácsonykor fagyöngyöt függeszteni az ajtó fölé. Olaszországban karácsony másnapjának estéjén a gyerekeket meglátogatja a Street Ufona nevű boszorkány. Söprűjén közlekedik Olaszország szerte, és a jóknak mindenféle finomságot, a rosszaknak pedig szenet visz. Az olaszok jó barátainak szárított lencsét szoktak ajándékozni, hogy levest készítsenek belőle. Ez emlékezteti őket a szerény időkre, és ez hoz szerencsét nekik a következő új évben. Németországban karácsonykor nagyon feldíszítik a házat. Az ablakokba fakerekre erősített színes gyertyaégőket vagy színes képeket szerelnek, amelyek nagyon szépen mutatnak a téli éjszakában. A lakások többségében megtalálható a Betlehem is. A gyerekek a karácsonyi ajándéklistát rajzokkal díszítik, és éjszakára az ablakpárkányra helyezik. Tetejére cukornehezéket tesznek, hogy a Mikulás biztosan megtalálja. Új-Zélandon a karácsony a nyár közepére esik, ezért ilyenkor a többség piknikezik a szabadban vagy a tengerpartra megy. Általában hideg sonkát és jégbe hűtött sört fogyasztanak. Dél-Afrikában szintén nyáron van a karácsony. A kiadós ebéd után a családok meglátogatják barátaikat, és karácsonyi dobozokat adnak át egymásnak, amelyekben rendszerint valami elhivaló finomság van. Az Ukrajnában lakó gyerekeknek az ajándékot a télapó 3 rész szarvasúszta szánon viszi. Vele van Hópehely leány is, aki ezüstkék szőrmedíszítéses ruhát, fején pedig koronaformájú hópelyhet visel. Talán a legérdekesebb karácsonyuk az ausztráliai gyerekeknek van. Ezen a messzi kontinensen ugyanis a Mikulás szárnyát 8 fehér kenguru húzza. A karácsonyi vacsorát a szabadban fogyasztják, vagy nem mennek a tengerpartra. A svájci Zürichben ilyenkor mesevillamos jár, amely körbeviszi a gyerekeket a városon.